Sziasztok! Na, megjöttem a következő, vagy hát pontosabban az utolsó küldetéses videóval, ugye a Project Overthrow, igen, Project Overthrow, ma majdnem megint izét mondtam, Operation Overthrow, nem tudom miért, valamiért az van a fejemben, mindegy. Szóval Project Overthrow utolsó küldetésével, amit egyébként már elkezdtem fölvenni, de szinte a küldetés végén a gépem dobott egy kék halált, egyről nem tudom miért, úgyhogy nem sűrűn szokta egyébként, szóval faszom tudja, mi volt a baja. Hát remélem, hogy nem a küldetéssel volt a baja, de ha megint kifagy, akkor nem tudom, mit csinálok, de ez már a... És az a röhely egyébként, hogy mostanában ugye játszottam Assassin's Creed-del, Carmanic Simulatorral, Dying Light 2, Hogwarts Legacy, mi volt még? Kicsit az Euro Truck Simulator 2-vel is, de az nem annyira. És egyik közben sem volt kék halálom. Egyik közben se. Most ugye szórakoztam egy picit, meg tweakeltem ugye a processzort a izék terén, itt ezen a Precision Boost Overdrive-on, ami ugye az AMD-nek ez a PBO technológiája, hogy egy picit visszavegyem ugye a processzor hőmérsékletét, mert eléggé magasra fölment, úgyhogy és ugye egy picit downclock, vagy nem is hát downclockoltam, hanem inkább downvoltoztam, igen, downvoltoztam ugye az egész processzort, hogy kevesebb feszültséget vegyen fel, így egy kicsikét hűvösebb legyen. Hát nem sokkal, mert ugye most is 74 fokon ketyeg a GTA közben, szóval azért viszonylag magas. Na mindegy, úgyhogy, és ugye most picikét instabil. Ennek ellenére egyik játék közben se fagyott ki eddig még, de a GTA közben már kétszer igen. Úgyhogy nem tudom mi van, de valami nagyon nem stimmel a GTA-val. Na mindegy, hát nézzük ezt a Shakent AV küldetést, ez az utolsó. Aztán utána meglátjuk, hogy a DLC-vel kapcsolatban lesz-e még bármilyen küldetés. Esetleg lehet, hogy egy tuning videót csinálok. Ugye arról az egy legendary autóról, ami jött. De majd meglátjuk. Egyelőre remélem, hogy itt nem fogyok ki. Szóval, ja. Mercenary business when the government starts begging you to clean up their shit. Yeah, that's right. After their little stunt with Avi, Uncle Sam no longer sees Meriwether as a viable business partner. And not only do the government want out, they want to recover all the R&D materials they outsource. That's where we come in. We steal it on commission, they keep their plausible deniability. This shit's so beautiful, even Avi wanted to be part of it. Yeah, sure. I always wanted to be the mediator in a toxic relationship where both parties have super weapons. All right, land the Avenger by the end of the dock for an easy load-up. This cargo's too heavy to get it out any other way. Ha! Surprise, y'all! CR coming in hot! I just had to get in on the final lap, baby. So I called in a favor with that contractor we tested the Raijus for. And let me tell you, this thing is tight. All right, looks like I made my point. Now over to you to finish the job. Intel says the target's already loaded up and ready to wheel out onto a transport. That's the good news. The bad news is, there are locks holding it all in place, and they're controlled from the office. That's where Avi's keycards come in. Igen, itt ráadásul emlékszem, hogy ilyen rohadt örök vannak, és össze-vissza spawnolnak ráadásul, tehát tényleg megint az van, hogy... FYI, this is how they're transporting the target. Persze, lövöldözés közben majd nézem a képet, amit küldözgesz, bazd meg. Jó, oké, úgy néz ki, mint egy babakocsi köz. Rendben, megoldjuk. Szóval össze-vissza spawnolnak a izék, a csávók. Tessék, te megint a pofám elé lerakott szinte egyet, mert ez nem volt. És közben meg már mindjárt ki is nyílnak. És most is azt hiszem, aha, és megint ott már kilőttem egy csávot, erre már megint ott van ugyanaz. Ebben a küldetésben folyamatosan ezt csinálja, az meg respawnolja ugyanazokat az embereket, akiket egyszer már lelőttem, szóval. Na, azt viszont nem tudom, hogy most áll. Jó, hol is volt még? Bazd meg. Jó, arra nincs több.
Ó, bazd meg, hát ez nem valami jó hiding spot. De bazd meg, mint tényleg. Jó, ez megvan. Hát ez nem igaz. Bazd meg, az előbb néztem el oda, és nem volt ott senki. És most meg nem látom, hogy honnan a faszból lőnek, pedig fölöttem vannak kb-ek. Na jó. Akkor toljuk Rambóba, meg Terminátorba. Most is ott van, de bazd meg, semmit nem látok, lap picsába van. Jó, ott van. Ah, igen. Mi a faszom ez a csipogó? Ja, igen, itt vannak ilyen signal jammereket, amiket le is kéne szedni majd. És itt van az egyik. Ez a, előre szét lehetne lőni őket, de nem mindegyiket tudom, hogy hol van. Hogy csak egy párat, amire emlékszem. Megint geci, azt a kurva mekkora távolságból, öregem, egy rohadt uzival. Hát bazd meg, beszarok. Megint hallottam csipogni egyet. Na mindegy, úgyis majd jelzi a térkép, úgyhogy fussunk fel a legtetejére. Többit azt nem is tudom, hogy hol hirtelen hol van. Na, ja, és ez annyira utálom, mikor valamiben egy picikét neki megyek, ilyen textúra, és öregem teljesen befagy az irányítás, és sehova nem mozdul. Jaj, baszki, várj, ez alattam van. Ja, igen, ott a sarokban. Jó, azt hiszem, akkor hol van? Ott is van lefelé még egy. Meg ott van egy, igen.
basszus. Nem látom, nem látok el odáig. Na, nézzük itt mi lesz. Nagyjából ideig jutottam egyébként az előző videóban. Innentől már új lesz, mert nagyjából is fagytam ki, úgyhogy... Remélem, hogy most nem fogok. Na ez az, hogy jönnek a rohadt nagy tömeggel. Na bazd meg, itt meg nem tudok kilőni. Na hát ez poén lesz, hogy bazd meg itt lesz. Toljam el odáig, bazd meg így. Hát kösz. Esetleg, hogyha nem respawnolnának teljesen randomra ezek a faszopok, akkor talán ez így meg is oldható lenne. De ugye respawnolnak, mert hát muszáj. Na, gyere ki! Ahogy. Na jó, nem érdekel, csak azért is leszedem. Hol volt még egy pár? Megint ugyanott vannak? Persze, hogy kettő darabot ugyanoda respawnolt. Meg hátulra is, miért is ne? Hát ez nem igaz. Ez nem igaz. Hát
ezek a random spawnolások, ezek tököm tele van velük. Nézd, ideig elhozza őket, meg helikopter, meg mindent. A helikopter még oké, de az, hogy teljesen randomra olyan helyre kerüljenek örök, ahol már egyszer kinyírtam egyet, azt imádom. Hol van a... Na, az ott futkározik. A faszba futkározik ez már, geci. Meg ez is természetesen. És megint ugyanott van, hát ez. Ez így csodás lesz egyébként, hogy egyszerűen nem tudok mozdulni, mert mindig mindenhonnan éppen lőnek, szóval. Plusz helikopter is. Az meg két helikopter is jön onnan. Jól látom. Aha, és hát ezek már. Oh. That's right, CR's here, baby. Gotta come around one more time and clear path we are. Ja, kösz, hát ez így jól jött. Egyébként ez is fasság, hogy tolás közben nem lehet lőni. Hát bazd meg, még egy kis pisztolyt is tudnék tartani és ezzel esetleg lőni. Ne szórakozzunk már. És nincs több armorom. Csodás, bazd meg. Tehát így... Na mindegy, hát én akartam egyedül menni. Úgyhogy, ja. Azért az is igaz, hogy ez az utolsó küldetés, ez már nem egy személyes. Azért így két személlyel, azért ez mégiscsak könnyebb lenne, hogy egyik szedi az embereket, a másik meg ugye tolja ezt a szart. De az viszont tényleg fasság, hogy nem lehet ugye lőni, miközben tologatjuk. Eléggé könnyű lenne vállal ugye tolni. És egyébként meg, hogyha már itt tartunk, ha már egyedül vagyok és pilóta voltam a helikopterben, akkor kifordítottam meg a helikoptert. Tehát így... Vagy ez az Avenger. Tehát... Na mindegy. Ford Zancudo-ig. Hát az szép. Ennyi már a faszomba. Már egy pillanatra az itt a MZL-nél spammolja le.
Barracuda with the cargo. Na, mi a fasz? Húzd már föl, geci. Az anyádat. Mi történt itt? Most legalább nem fagytam ki. De ez jó volt. Jó volt, azt mondhatom, jó volt, de... Azért megint nem mondanám azt, hogy ez egy olyan epic DLC material volt. Szóval... Ide beszólt a ribanc. All right, TL, we did it! The divorce papers are signed. Meriwether and the government are no longer on speaking terms, and we got the feds kissing our ass for saving theirs. LSA is here to stay, baby. It's only up from here, and we still got plenty of jobs that'll put that Avenger to good use. Operations Terminal is there 24/7. That's your home now, baby. CR out. Na, most, hogy megint bezavart ez a kurva telefon, ezt most itt elkapjuk. Na, így mi. De csak azért, mert beszólt. Na jó van. Szóval, hát érdekes volt azért ez a küldetés pak, ugye 6 darab küldetés. Nem mondom azt, hogy annyira rossz volt, de azt sem mondom, hogy jó. Szóval ez is megint egy olyan dolog, amit így egyszer meg lehetett csinálni, egyszer jó volt, aztán ennyi. De ez tényleg, tehát ez farmolni nem lehet őket, mert ha jól tudom, akkor így egy egyszeres 250 ezer bónusz azt mondjuk kaptunk, de szerintem utána nincsen semmi, tehát nem hiszem, hogyha végigmész az összesen egyszer, akkor utána még egyszer kapsz 250-et, úgyhogy ez megint csak egy ilyen töltelék dolog volt szerintem a Rockstar részéről, hogy csak legyen valami content. Tehát mert megint csak próbálják menteni a jelenlegi süllyedő hajót, mert egyszerűen már senki sincs, aki GTA-n játszik. Ez is egy ilyen kis sovány valami volt, pedig egyébként nagyon sok ötlet lehetne, tehát én mindig a kommentekbe írogattam speciál az oldalukra, hogy mikor lesznek például új activity-k. Én például totál adnám azt, hogy lenne egy külön DLC az activity-kre, hogy ne csak golf legyen, meg arm wrestling, meg nem tudom, még van még, hanem mondjuk esetleg a bowlingot, biliárdot, ezeket is nyugodtan be lehetne hozni, hogy legalább egy kicsikét összehozzák a népet, hogy végre, mert itt van egy online játék, és bassza meg egyre kevesebben vannak, ha ez egész játékon, akkor ott hogy feltételezhető, hogy valamit nem jól csinál esetleg a cég. Hello! Na mindegy, hát jó volt, egyszer végigvittük. Úgyhogy ez nagyjából ennyi is volt, egy tuning videót még szerintem akkor csinálni fogok, de nem biztos. Ha más nem, akkor találkozunk a következő Assassin's Creed videókban, vagy Carmanic Simulator videókban. Addig is vigyázzatok magatokra, és sziasztok!